Sziasztok, itt vagyunk újra a Snow Timing második adásával. Azt gondolom, hogy ezen a héten egy picit már hogy komolyabb autók lesznek, hát és lesz szituáció is, majd legyünk őszinték, már előre vetíthetem, hogy Szemcsinek nem minden fogja kiadni. A mögöttünk virtuálisan látható két autó, az egyik az egy Subaru STI VRX, a másik pedig egy 4 kerék meghajtással megáldott Golf, ami szintén a hegyről való, hogy a múlt héten az L200, csak ez egy másik ottani barátunké. Ők azért elmondták, hogy ők csak 4 kerekes autóban gondolkoznak a hegyen. A Subaruval fogunk kezdeni, illetve a Subaruval fog Csabi majd kezdeni. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Támogatunk a Makma. Azért az már mindjárt egy nagyobb élmény volt a kék odavaló autót látni a hegyen, bár őszintén szóval mielőtt elrajtoltatok, az ember, aki hozta, az ott próbált ide-oda parkolgatni, és azt láttam, hogy már a parkolgatás is nehezére esett, mintha úgy az első hajtás az nem feltétlenül lenne meg. Hogy indultál neki a Subarus menésnek? Információ hiány voltam, ebből adódóan. Láttam azt az autót, hogy jön föl a hegyre, ugye, és mondtam, hogy jó van, kíváncsi leszek rá, mert láttam, hogy karbon motorháztető, meg minden. Minden, ami hasznos, az van. Biztos, hogy ez valami nem annyira széria dolog. Nem is az, mert tele volt a belső mindenféle potméterrel, meg mindennel. Szerintem meg is találtam mindent, mert volt olyan helyzet, hogy csavargattam őket, de végül is az nem változott, amit szerettem volna. Mert hogy beültem, minden nagyon jó, elindultam a rajt fele, mert ugye a céltól le kellett menni a hegyről, és nagyon keskeny ott az út, azért azt tudni kell, és nehéz megfordulni. Értem ez alatt, hogy az aszfaltról egy picit is lelógsz, akkor egyből belesüllyedsz. Ugye ahogy tettük ezt többször is. Azt tapasztaltunk, meg láttuk, meg minden volt, és nem látni, hol a széle. És ezért egy kanyarba jelöltük ki ugye a megfordulást, ami egy picit döntött kanyar, de hát mondom, hát ez nem lehet gond, azért mégiscsak ez egy Subaru, hát most ez egy Subaru. Hát gond volt, mert hogy megfordultam félig, hogy az Y-ba, és aztán rükvercbe csak a hátulja kezdett el kapirnyálni, az autó az ott állt szerencsétlenül. Mondom, itt valami nem jó, és akkor elkezdtem csavargatni mindent, de ugye alapvetően ugye csak a diffit lehet állítani, hogy melyik hajtásmód legyen meg minden, de itt bármit állíthattunk, mert az eleje egyáltalán nem működött. Ami a jó, hogy ez még rajt előtt kiderült, aztán ugye azért persze sikerült megfordulni vele, de innentől kezdve ugye, amit mondtak előre, hogy 400 lóerős, az már annyira nem dobott fel különösebben, hogy hátsó kerékhajtással kell ezt, bár még mindig jobb, mint elsővel. Igazából 40-nel is már úszott volna, tehát az a plusz. Igen. És lefele, hogy mentem a rajthoz, akkor még az volt a furcsa, hogy úgy picit nyomogattam neki, meg nyilván próbáltam a féket, minden, ugye a tapadás az úgy kb. Oké volt, de úgy semmi erőt nem éreztem benne, tehát nem 400-ot, hanem 200-ot sem, most nem forgattam szénné, de lefele úgy, ahogy néztem, már mondom, ez nem tudom, hogy milyen lesz, de mindegy. Hova rakták benne azt a 400-ot? Igen, és akkor, hát ugye rajt, mint kiderült, 2 kerékhajtás hátul, tehát sok különbség nem volt a Dacia-hoz képest. Vérmesen sikerült, tehát így egyes alapjáraton felengeded, és valahogy megpróbálsz egy kicsi gázzal elindulni. Aztán utána emelkedőnél 2 hajtű, és utána még onnan fölmenni, hát Lacinak a operatőrünknek, aki azt vette, szerintem ott volt bőven ideje még aksit is cserélni, amikor onnan elgyorsítottam, nem nagyon hiányzott a felvételből. Aztán utána volt a pályának olyan szakaszán, mondom, egy nyomom a gázt, valami csak lesz, és akkor 5000 fölé ment a fordulatszám, na és ott viszont hirtelen nagyon megjött az ereje. Tehát addig már úgy éreztem, hogy úgy valamennyire van tapadás, megpróbálom, és akkor 5000-től hirtelen megugrott. Tehát ott lehet, hogy megvolt a 400 lóerő, amit mondtak. Viszont ebben rajta. a helyzetben ott megkivették alól az a talaj. Viszont onnantól kezdve csak keresztbe ment meg, ahogy éppen kedve volt, tehát elég nehéz volt vezetni, mert így mondjuk a 3-asba vagy 4-esbe már túl alacsony volt a fordulat, azért nem gyorsított, 1 fokozattal lejjebb, meg túl magas volt a fordulat, és azért, ahogy csak gondolsz a gázra, már keresztbe ment. Tehát nem volt túl harmonikus a menés, de élménydús volt, ha úgy tetszik. Akkor nézzük is meg keményen, hogy milyen volt Csabi menete.
Na, hát amit elmondtál előre, valóban azt láttuk, nem igen. baj, valóban azt láttuk a képen is, és az időeredmény, hogy most már tudjunk mihez hasonlítani, meg egyébként kicsit csodálkozhassunk is, az 1 perc 23,286 ezred, ami azért azt jelenti, hogy hát egy ilyen hatoskával lassabb, mint az L200, és csak 4-jel gyorsabb, mint a másik kétkerekes, hiszen azt ugye 4 kerekesnek hoztuk, de kiderült, hogy 2 kerekes. Az nem egy nem vérmes, erős, na. nem vérmes, nem. Hát nem vélt, hogy L200 Itt a top. mindent visz, igen. Tehát innen is üzenjük Attilának, hogy jó választott, hogy nem Subaru-t vett a hegyre, nem? Hát de jó a Subaru is, vehet csak Subaru, esetleg csak- egy összkerékhajtással. Ha megy benne az összkerék, sokat csinál. Igen. Mondjuk hozzáteszem, száraz útviszonyok mellett azért egy ilyen hátsókerekes Subarut kipróbálni. Az biztos jó buli lehet. Majd valamikor nyáron. Ja. János, akkor most megnézzük, hogy te hogy jöttél föl a Subaru-val, lássuk. Na, a mozgás az nagyjából ugyanaz. Majdnem. Mielőtt megmondom az időt, milyen volt neked a rajt, meg milyen volt neked megfordulni? Én tudtam ugye ezeket, meg Csabi mondta is, hogy mintha nem lenne benne első hajtás, vagy nem, vagyis nem mintha, hanem nincs benne. És ugye ezt is szólt, hogy hirtelen jön meg az eleje, nagyon furcsa volt, főleg ott az elrajtolásnál én már majdnem kiszóltam a srácoknak, hogy akkor toljátok már meg, mert itt nem fog történni semmi. És utána pont a hajtó környékén elkezdtem ugye belelépni a gázba, és akkor tényleg az, hogy 5000-nél elkapta izét, és utána mindig csipogtad a Subaru-ban az, hogy a váltási jelző. Úgy jöttem fel, hogy vagy rálépsz és elforog teljesen, és a harmadikat felváltottad, akkor meg belefulladt. Aha. Tehát, hogy egy igazi küzdés lett az egész feljövettel, aminek ugye a koronája az utolsó kanyar lett. Akartam is mondani, hogy nyilván azt a nézők már látták, és itt most ismételgetjük is meg sokszor, hogy mi történt? Hát ott ugye mivel hátsó kerekes volt, én azt gondoltam, hogy elúsztatom, hogy pont a dombtetőn, hogy a fa mellé, és akkor majd úszik, majd vissza be. Csak pont a dombtetőn elúszott, hogy emlékeim szerint ott kicsit megijedtem, mert nagyon, nagyon hirtelen furcsán mozdult, és mondom, inkább elveszem a gázt, hogy az legyen, hogy beleforogok a ratrakba, hanem egy picit így fogok csúszni. Ehhez az történt, hogy visszaegyenesedett, nem tudom miért a mai napig, mert úgy visszajött így rendesen egyenesre, amit én nem értettem. És hát utána hogy ott volt a döntés, hogy vagy, ha nagyon ügyes lettem volna, be lehetett volna fordulni, ugye szemben meg a csirkék mennek. És, hát mondom, és nem tudtál dönteni. És most egy Subaru-val legyek csirke, aztán utána már éreztem, hogy csak csirke lehetnék, és utána elkezdtem jobbra fordítani a volánt, de semmi nem történt, és a legvégén beléptem a fékbe, hogy legalább a falig valamennyit lassuljak. Az a szerencsé, hogy ez 47 kamerából van meg, hiszen majdnem Petit cserütötted, mert ő csak így fölötted volt, úgyhogy... Igen, tehát hogy nagyon furcsa volt, hogy ugye kijöttem abban a nyomból szerintem, amiben addig mentünk, valószínűleg ott volt
eleve kifele dőlt az a kanyar, valószínűleg megtaláltam pont egy ilyen jeges csíkot, amit ugye Attila előtte feldriftelt rendesen az L200-zal, és bármit csináltam a kocsiba, ugyanúgy ment ez tényleg alig volt szélesebb, mint az autó, az a fal, de bármit csináltam, afelé mentem, és akkor a végén mondom, hát akkor fékezzük, hát mi lehet. Egyébként a teli orra megtámasztani még mindig jobb, mint fél oldalasan. Igen, ugye? Meg a pont ugye a helyek is azt mondták, hogy azért tolták így a raktrakkal így a friss hovatel, hogy nyugodtan, ha bele akarunk, ne jegyünk meg, mert az meg fog fogni. Most egy picit megnyomta a lökhárítót. Pont ez lett volna a kérdésem, hogy nyilván a kamera mögött ülők mindenki azt kérdezi, hogy maradt-e valami maradandó sérülés a Subarun? Én tudtommal nem. A lökhárítót kicsit megnyomta, de azt is úgy, hogy nem ugrott ki a helyről, meg minden, hanem alatta van az a rács, ugye oda bement a friss hó, és szerintem a rácsot egy picit megnyomta befele. Utána ugye ment az agyalás, hogy mi lehet a baj, meg akkor már tényleg elhitték, hogy nincs első hajtás, próbálgatni. Mondtam, hogy nekem az volt a furcsa, hogy ilyen, tehát elvett gáznál nagyon furcsán viselkedett ott az autó, és hogy utána nem is tudtam kiverni, hogy legalább elmegyek és kikerülöm ezt. Hát de a hobból se tudták kijönni. Hát ott is igen, az is meg van képben, hogy hányan rángatták össze-vissza, mire ki tudtam onnan jönni. Hát kalandos lett. Azt látom egyébként, hogy a tanácsadás, amit nyújt neked Csabi, az valószínűleg ugyanannyit számíthat megint, mert megint 8-10-del mentél jobbat. A jelenlegi időnk a Subaruval az 1 perc 22,447, ami továbbra sem erős az L200-hoz képest, cserébe meg annyival nem jobb a kis Dacia-nknál, de megint valószínűleg a tanácsok meg az, hogy te mentél másodikra, segített. Meg szerintem az, hogy ő elvette és ő befordult, te meg nem. Én meg nem. Tehát, hogyha úgy nézzük, akkor János teljesítette a gyorsaságit, de a stoppállomást telibe verte. Igen, kb. Ez történt. Igen, hát ott próbáltam ugye nagyon májőr befordulni, aztán nem úgy hozta össze a sors. Úgyhogy akár ki is lehetne óvni. Tehát, vagy ugye, ha ez egy verseny lenne, én nem tudtam volna tovább menni, igen, meg igen. Tehát innen azért csak a Csabi folytatta volna. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Támogatunk a Makma. Ugorjunk át a másik autóra, amit mint már a műsor elején is mondtam, szintén a hegyen egyik barátunk, aki a snowboard túrákkal, illetve a homobil túrákkal foglalkozó Jaxinak az Motorosszán, úgy mondom. Motorosszán, mert így kell mondani, igen, úgy hallottam. Az egyik autója, mert neki azért elég sok van ott a hegyen. Ez egy összkerék meghajtású Golf. Én igazándiból kicsit ilyen furcsán néztem, hogy ott jönnek egy ilyen Golf a tesójával, néha beleülnek, tehát ez látszik, hogy ez egy ilyen szolgálati jármű. Aztán amikor Jaxi, akinek azért az agya az nem feltétlenül tökéletesen működik, azt láttam, hogy ő nem csinál más, csak a kéziféket rángatja rajta. Tehát vagy padlón áll a Golfon, vagy kézit húznak. Tudni kell, hogy ez egy dízel Golf, melegítés, meg olaj, semmi, padló, minden padló, vagy kézi. Csabi, megint te kezdtél vele. Még egy érdekes dolog van ebben a Golfban, hogy a nagyon dizájnos könnyűfém felni van rajta, tele van matricázva, nem tudom miért volt erre szükség, de ez is van. Annyit tudunk, hogy ezzel talán versenyezni akar Jaxi, ha tudom idén. Igen, így van. Sőt, én ahogy láttam odafele, már most is versenyzik vele, mert hogy szépen békésen mentünk föl a hegyre, teljesen normálisan, és akkor egyszer csak valami őrült golfos előzgette végig a karavánt, már akkor kiszűrtem, hogy ez valami jó csávó. A helyi hülye. És akkor fönt meg is ismerkedtünk. Mondta, hogy igen, van valami olyan helyi rally bajnokság, ahol ilyen széria közeli autókkal lehet menni, és hogy ő is szeretne indulni idén vele, és rendelt már hozzá másik futóművet, és most még széria van benne, ültetve sincsen, bár szemre egyébként elég alacsonynak tűnt, de azt mondta, hogy nem, ez ilyen. Milyen ez egy 2 literes dízel, ugye? 2 literes TDI, 140 lóerős, viszont összkerékhajtású, ennyi, tehát nem volt benne semmi nagyon spéci. Ami nagyon spéci volt benne, hogy hátul kifejezetten jó gumik voltak, elő meg kifejezetten rosszak. Tehát, hogy mondta, hogy hát igen, ő akart rá új gumit, és meg is rendelte, csak nem jött meg. Szóval, ilyen ez az élet. Szóval, hogy ő nagyon ilyen téli gumit rendelt északról, Svédországból, csak hóra, jégre, hogy majd nekünk nagyon jó lesz. Hát jövő héten jön meg. Nekünk nagyon jó volt. Nekünk nagyon jó volt, de nem. Úgyhogy ismételten nagy reményekkel vágtam neki az útnak. Ne legyél telhetetlen, itt legalább hajtott minden 4 kerék. Így van, mind a 4 kerék hajt.
ABS is van, működget, minden, láttam, hogy ez is lehet, és valószínűleg ezért ment ő mindig kézifékkel és padlógázzal, hogy az elejével ne kelljen semmit csinálni. Hát igen, az nem annyira az én stílusom, ugye itt végig nekem is ortolós volt, úgyhogy azzal küzdöttem, hogy valahol beforduljunk valahogy, hogy sikerüljön feljutni, de egyébként nem volt rossz élmény, mókás volt, úgyhogy jó volt. Akkor nézzük meg élesben, mit nyomott Csabi. Hát mondom az időeredményt, 1 perc 27,137, ami ugye a Sandero legjobb ideje, és nincs annyira messze ugye a korábban használt Subaru-tól, amelyben kétkerékhajtás volt, pedig lóerőben kevés. Úgyhogy ez szerintem egyébként alapvetően nem olyan rossz idő a Golftól. Hát lehetne jobb, tehát tényleg, ha elől valamilyen gumi lenne, vagy ha teljesen átállnék arra a stílusra, amit a kedves kolléga csinál, hogy nincs szükség az elejére, akkor valószínűleg azzal lehetne egy picit lendületesebben, de így első gumi nélkül nekem ez tűnt így biztonságosnak így elsőre, úgyhogy megértem, ha ezzel majd rallizni akar, de hát azért egy picit kell dolgozni majd az autón, hogy tényleg azért ütőképes legyen. Akkor térjünk át és nézzük meg, Jani mit jött a Golffal.
Jánosom, te, így, hogy már láttuk a körödet, és az nem volt annyira rossz, milyen érzések kavarognak benned, mielőtt elmondom az időt? Hát pont ugye, akkor lejött Csabi, és mondta, hogy az első gumit azt tehettek volna rá, utána Jakszett vicceskedett nekem, hogy így menjek vele, meg úgy menjek vele, és akkor mondtam, hogy eddig jó kocsikat hoztatok, mert volt egy kézifék nélküli Sandero, jó, volt egy L200, amivel meg furcsa volt menni, akkor volt egy hátsó hajtással rendelkező csak Subaru, meg egy első tapadás nélküli Volkswagen, úgyhogy ennél jók vagyunk. Hát én ugye eleve ilyen dobálósabban vezetek, mint Csabi, próbáltam, hogy valamennyire rádobálni a kanyarokra, de így is kicsit, volt. bocsánat, hogy szabad be, kicsit azt gondolom, hogy ennek volt talán értékben olyan, hogy ezt mertétek haigálni, mert hogy ez... Nem, meg főleg így, hogy a Jaxié volt, én próbáltam rá, tényleg annyira kedves, meg aranyosak volt mindenki, aki ott volt, én próbáltam ezekre az autókra figyelni, tehát Subaruval nem sikerült. De például ez a teljesítmény nekem szerintem pont tökéletes volt oda, meg hogy alul húz, nyomatékos, tehát ezzel a turbodizel motor, meg az a teljesítmény pont jó lett volna, tényleg, ha elől van valami olyan szintű tapadás, hogy ilyen szépen tudod befordítani, nem az van, hogy beledobod kanyarba, majd lesz valami. Valahogy felvergődtem vele, egyszer-kétszer azért ilyen nagyon meglepett, hogy ortolós lett, és imádkoztam, hogy tapadjon vissza, mert különben a hófal állít meg. De akkor is csak ugye maximum neki csúsztam volna, tehát nem mertem vele olyan nagy szögeket jönni. Fogalmas nincs, mi lett az idő. Kérlek szépen, az idő eredmény az 1 perc 23,380 ezred, ami azt jelenti, hogy 1 másodperccel lassabb, mint a Subaru, és ugye 4-jel gyorsabb a Dacia-nál. De hát az L200-tól még mindig fényévekre lemaradva. Hát szerintem igen, a Subaru... Ez inkább a Subarunak kínos, teszem hozzá ez az eredmény. Hát, de hát kétkerékhajtással meg... Igen, tehát hátsó kerékkel az jó volt, meg a Subaru jobb gumi volt ilyen szempontból. Igen. Tehát, hogy ezzel egy jó első gumival szerintem sokkal jobbat mehettünk volna, mint a Subaruval. Mert a Subaru tényleg ott a középső részen, ahol ilyen nagyon lobogós volt, ott tényleg ment előre, mint a bolond óra, de hát azért legtöbbször csak forgattan ott. Egy jó gumival olyan L200-as időt tudott volna. Igen, alapvetően szerintem az simán kellett volna vele menni, meg hát valószínűleg Jaxi is tudta is volna ezzel a kis lóbáló stílussal, nekünk még kicsit furcsa volt. Muszáj lesz lap timingba egy L200. Meg eleve ezekben a úgy tűnik referencia úgy tűnik, hogy az az idő. Volkswagenekben azért nem meg főleg ebben szerintem nem a világ legokosabb összkerékhajtása hát van. Nem. Tehát, hogy azért egy Subaruval jobb összkerékhajtás lenne, ha működne. Akkor innen üzenjük, Jaxi, hogy kicsit még tornázzál a Golfon, hogy jó legyen. Nektek köszönjük, hogy ezen a héten is itt voltatok velünk. Kövessetek bennünket Instán, YouTube-on, Facebookon, és jövő héten találkozunk. Addig is sziasztok! Készen állsz! Automobil és Tuning Show. Múlt, jelen és jövő autócsodái egy helyen. Belépőddel egy Porsche-t is nyerhetsz. Március 20-22 között Budapesten a Hungexpon. amts.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.